Tamásiban a Kehopos Észak- és Közép-Dunántúli ivóvízminőségjavító program 1 2020. októberében a közbeszerzési eljárások és a vállalkozási szerződés aláírásával vette kezdetét. A projekt 3 milliárd forintos beruházási értékben kerül megvalósításra, mely az elmúlt másfél évben szinte az egész várost érintette, tudtuk meg a település polgármesterétől. Több helyen került sor a csomópontok tolózárak cseréjére, ami egyrészt lehetővé teszi azt, hogy a hálózat folyamatosan tisztításra kerüljön, de ennél is lényegesebb eleme ennek a projektnek, hogy itt ebben az épületben, itt a Rákóczi utcai vízműtelepen telepre került telepítésre az a víztisztító technológia, amely lehetővé teszi azt, hogy innentől kezdve a Tamási ivóvíz a legszigorúbb hatósági eljárásoknak is, előírásoknak is megfeleljen. Ugye korábbi időszakban voltak ezzel kapcsolatosan problémák, ennek a beruházásnak az eredményeképpen, ennek a felújításnak az eredményeképpen ezek a problémák biztosan megszűnnek a következő időszakban. Egy másik projekt keretében ugye a külterületi részeknek a hálózat kiépítése zajlik, de ez egy másik beruházás. És azt is fontos elmondani, hogy ezzel az ivóvízminőségjavító beruházással, projekttel a város vízbiztonsága is jelentős mértékben nő, hisz két új kút is megfúrásra kerül, illetve a fővezetékek, a nagy nyomóvezetékek, amelyek összekötik a Rákóczi utcai vízműtelepet, a kutakat és a Várhegy mögötti víztározót, ezek teljes mértékben részben megújításra kerülnek, részben pedig új nagy nyomóvezetékek kerülnek majd kiépítésre. Sőt, a hálózat egy kisebb részét is érinti, ami még belefért a projektbe, itt a Szabadság utca déli részének és a Rákóczi utca elejének a hálózat cseréje. Ugye itt erre azért volt szükség, mert sok helyen a ingatlanok mögül, a kertek mögül került bevezetésre a lakóházakhoz az ivóvíz. Itt ezek kiváltásra kerültek, és az utcafrontról kerülnek betáplálásra az ingatlanok. Ezeken a területeken ez lényeges változás volt. A projekt zárultával sem mondható majd el, hogy a város egész területén megoldódott volna az ivóvíz minőségének problémája. Jó néhány területen több évtizedes, nagyon régi vezetékhálózat található, aminek a folyamatos cseréjére majd szükség lesz. Erre forrás meg kell találni a városnak. Én azt gondolom, hogy ezzel a projekttel nagyon nagy lépést tettünk afele, hogy folyamatos, egészséges, jó minőségű ivóvize legyen a városnak. A próbaüzemi felkészülés keretében már le is zajlott a Tamásiban elkészült közel 60 mosató, illetve ivóvízvezeték csomópont felújításának a bejárása. A projekt részeként készült el a tisztítótelep is, amely a megfelelő minőségű ivóvizet biztosítja majd a háztartások számára, hangsúlyozta a projektvezető. A projekt keretein belül új kutakat létesítettünk, illetve felújítottunk kutakat, ez szivattyúcsere, illetve vezérlés technikai felújítást akar. Ezek a kutak, illetve a régi kutaknak az ivó, a kutakból kivett víz bekerül erre a tisztítótelepre, itt különböző szűrési folyamatokon megy keresztül, majd ezt követően fog kikerülni a tározókba, illetve innen a hálózatba. Ugye az eddiginél egy lényegesen fejlettebb technológiáról beszélünk. Maga a projekt ez nagyjából másfél éve zajlik, ugye ez idő alatt a korábban említett csomópontokat is elkészítettük, jelenleg a befejező fázisához érkezett az ivóvíz tisztító telepnek a kialakítása. Ezt egy próbaüzem fogja követni, ez egy 3 hónapos időszakot fog lefedni, amikor először idézőjelben üresen fog járni a telep, majd ezt követően, amikor a hatóságoktól megkapjuk a megfelelő engedélyeket, akkor elkezdődik a hálózatra bocsátás. A hálózatra bocsátás előtt a telepnek természetesen le kell tesztelni a 100%-os üzemmódját, minden egységnek a külön működését, ez alatt beállítjuk a tisztítás technológiának a finom hangolását, majd hogyha ez megtörtént, ezek után fog kikerülni a hálózatra a víz. Nyilván a lakók alapvetően némi ízbeni változást figyelhetnek majd meg, ugye ez gyakorlatilag abból adódik, hogy az eddigi víz
nem kapta meg ezeket a kezeléseket. Maga a vízminőség az lényegesen jobb lesz, tehát azért azt abszolút szeretnénk leszögezni, hogy valószínűleg az íze is jobb lesz, a minősége pedig mindenféleképpen. A munkálatok egyelőre még zajlanak, de előreláthatólag határidő előtt a végéhez ér az ivóvízminőségjavító projekt. Az eredetileg tervezett ütemezésnél korábban sikerül majd befejezzük a beruházást, természetesen erről mindenkit tájékoztatni fogunk az önkormányzaton keresztül. Én nagyon remélem, hogy talán erre még az idei évben sor is kerülhet, és akkor a jövő év elejétől mindenféleképpen már az új vizet fogyaszthatják a helyi lakosok. A 3 milliárd forintos beruházásnak köszönhetően megoldódik az ivóvízminőség problémája Tamásiban.